Sziasztok, én Magi vagyok, és biztos megkérdeznétek, hogy miért haranászok egy ilyen pálcikával. Hát azért haranászok egy pálcikával, ugyanis slime-ot készítünk. Igen. Akkor kezdjük a hozzávalókkal. Kell hozzá egy olyan, amivel készítitek. Liszt, én most ebbe hoztam be. Víz, ugye ezt majd innen engedek. Szappan, az ugye olyan, majd mindjárt meglátjátok, hogy csinálom. Meg egy kicsike kis borotváhab, meg sampon. Sampon vagy tusfürdő, mindegy. Én most tusfürdőt fogok használni. Jó. Első lépésnek tegyetek bele annyi tusfürdőt, amennyit szeretnétek. És ehhez beleadok. Én most ilyen babasampon vagy tusfürdőt használok. Kb. Ennyi, amit én el szeretnék készíteni. A következő lépésnek ugye tehetek bele borotvahabot. Jó. Itt borotvahab. Ja nem, először víz. Ugye tusfürdőddel tesztek, aztán tesznek bele egy kicsi vizet. Nekem ennyi elég. Ezt keverjétek jól alaposan össze, és már is összeállt. Jó. Aztán tegyetek bele borotvahabot. Jól rázzátok fel, ugye? Ez igazából az ilyen folyékonyabb. Ez nem az a normál borotvahab, amit mindenki szokott ugye használni. Olyan, ami igazából nekem is van, de én most ilyet használok. Most én arra gondoltam. Ezzel próbálom ki a slime-ot. Remélem, hogy sikerülni fog, mert nem recept nélkül csinálom. És ez ugye borax és ragasztó nélkül van. És most jön az a pillanat, amikor megnézzük, hogy összeállítja a liszt. Ja nem, megteszünk bele egy kicsike kis kézmosó szappant, és ez olyan, és én szerintem ennyi elég. Ugye? Ezt is szintén kavarjuk össze, és remélem, hogy össze fog állni a liszttől. És szépen most beleteszek egy picike lisztet, na jó azért mindet, és hát nem mindet, hanem a felét. Lehet majd egy kicsit több liszt kell majd bele, tudjátok, hogy összeálljon. Még itt van egy kicsi liszt. Elkezd összeállni. De én ebben még hozok egy kicsi lisztet. Tudjátok, hogy jobban összeálljon. Úgyhogy mindjárt jövök. Szóval beletettem azt a nagy mennyiségű lisztet, és így remélem, hogy össze fog állni. Sőt, szerintem biztos, hogy össze fog állni. Igen, össze is állt. Ilyen lett. Csak még nem lehet kézbe venni, ugyanis teszek hozzá egy nagyon picike vizet. Igazából, ha nektek sikerül, azt írjátok meg kommentbe, vagy ha megcsináltátok ezt a receptet. Tehettek igazából bele színezéket is, vagy bármilyen festéket, vagy bármit, hogy színes legyen, de én most nem tettem bele. Hozok még lisztet. Tettem be ennyi lisztet, remélem, hogy elég is lesz már.
Bocsánat, hogyha így nagyon takarítok, vagy valami, csak nem szeretem, hogyha kosz van. Főleg nem itt a fürdőszobában. Úgyhogy, ja, most én itt keverem ezt felett. Már lassan szerintem kézbe lehet venni, mert nem fog ragadni annyira. Bocsánat, hogyha így lehegek, csak megfáztam, és nem kapok annyira levegőt. Na, akkor szerintem most felveszem kézbe. És ilyenkor ti is kézbe vehetitek a tiéteket. És ugye sikerült. Jók vagyunk, igaz? És ez elég nagy slime lett. És ebbe lehet bármilyen csillámport, de én most nem teszek, majd a következőbe. És ha még ilyenkor is nagyon ragad, tehettek bele ilyen lisztet. Ugye? De amit majd itt összemacskolok, hiába nyugodjatok meg, össze fogom takarítani. Ez nem olyan, mint az igazi slime. Úgyhogy ennyi is lett volna ez a videó, ha nektek is sikerült, nyugodtan csináljátok, ha ti is ezt a receptet. Én Bobi voltam. Sziasztok! Én megtöröm a kezem. Úgyhogy következőnél találkozunk. Sziasztok! Itt vagyok a második slime-mal. És akkor ugyanez lesz a feladatunk. Tegyünk bele ugyanannyi, hát annyi tusúrot, amennyit szeretnénk. Tegyetek bele ugye egy kicsi vizet. Jó, és megkeresném azt a szerintem azt a normál borotva habjukban. Összeállítaná, csak ugye az nincs meg. De mindegy. Igazából másféle recept lesz, mert más is lesz benne, tehát víz. Következő hozzávaló borotva hab. Nem érem el most. Jó, tegyetek bele borotvahabot. Borotvahab is jó, azzal kéne, de én most ilyennel van itthon. És tegyetek bele jót. Jó, annyit, amennyi kell. Amíg látjátok, hogy jó nem lesz. Úgy mondom, hogy elég nem lesz, jól megállt. És ezt is jól kavarjátok össze. Eddig még itt tartok, ilyen lötty. Tegyetek bele egy kicsi szappant. Mire megindul, jó is lesz. És közben kavarjátok, amikor megnyomjátok. Hogyha van nektek is ilyen mezek, akkor közben kavarjátok, amennyit beletesztek. Még egy nyomást teszek. Jó. Ennyi szappan elég. Jó. Akkor tegyetek bele. Nem muszáj, de én teszek bele most ilyen babólajat. Ugye ez ilyen... Ezzel óvatosan. Ez csak igazából szerintem csak nyúlósabbá teszi, mert én még babólajjal semmikor nem csináltam. Tehát ez is nagyon
jó hozzávaló. És ugye legvégül adagoljátok bele a lisztet. És így addig adagoljátok, amíg össze nem fog állni. Nekem például már kezd összeállni. Nem teszem még azt bele. Ettől szerintem már 1000%-ra össze fog állni, és így még biztos, hogy bírunk egyet csinálni. Vagyis hát nem. És hát már nem csinálunk még egyet, inkább mert meg amúgy is már nem lesz elég a hozzávalók. Ugye? Itt szépen el kell takarítanom. Ugye? De jó. Gyerekek, ezt ki kell, hogy próbáljátok. Ez így már nagyobb lett, és akkor beleteszem a másikat is. Akkor már a legvégén meg a babóolaj nagyon nem állított össze. Annyi a dolgotok, hogy bele kell, hogy tegyétek egy ilyen kis tárolókába. Olyan jó, hogyha van teteje, de nekem most ilyen nem volt itthon. Máskor ne tegyetek inkább bele babóolajat. Most ezt én meg is lehekezem. Tehát ezt babóolaj nélkül csináljátok meg. Mert ugye úgy jó csak. Ez a cucc. Ennyi volt ez a videó, ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, kommenteljetek. Én Bogi voltam, sziasztok! Teszek bele egy kicsi lisztet, tettem bele lisztet, összekevertem és hagyom egy napig kb. Állni. Úgyhogy, vagy lehet úgy kéne, hogy beteszek a fagyóba. Mindegy, majd látjuk. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó, tetszett, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel. Én Bogi voltam, sziasztok!